Pimp Dynamite. Magyarország legőszintébb mozi csatornája. Sziasztok! Sziasztok! Top 10 legjobban várt film következik. A következő évből következik. Ez a sok következik már 4 is volt. Igen. És azt kell mondjam nektek és neked, Gyuri, hogy véget ért a színész sztrájk, amit röhögő görcsöt kellett kapnom. Igaz, hogy én nem ismerem, hát erről nem volt podcast, vagy filmcast, ugye? Én nem ismerem annyira a hátterét, de azért nagyon röhesnek, amikor multimilliárdos emberek vonulnak az utcán, és tüntetnek valamiért. Azt hiszem a Ricky Gervais mondott is egy olyat, hogy biztos fölnéznek rátok a gyári munkáslányok, tudod, és a mi a nevék. Tehát, hát vagy a világosítók sminkesek, igen, ha már... Igen. Na mindegy, jó, viszont egy pozitívum mindenképp van ebből, vagy hát biztos több pozitívum mondom, én azért nem ismerem ezeknek igazából annyira a hátterét, hogy most akkor több film visszatér a nagyvászorra, és ez azt jelenti, hogy a 2024-es év film szempontjából elképzelhető, hogy egy kicsit vagányabb lesz, mint a 2023-as. Én szerintem feszültünk volna most megint kicsit, ha azt mondta volna valaki, hogy egy top 10 idei filmet rakjunk össze. Oh, biztos nem lett volna könnyű, nem? Lehet, hogy ez volt a legszarabb év eddig. Ezt már nehéz megmondani. Amit mennyi. Viszont meg tudok mondani, az az, hogy az előző egy évvel ezelőtti ugyanilyen várt listámon voltak olyan filmek, amik a mai napig nem jöttek ki, sőt, igen, a következő évben sincsenek még kiírva. Igen. Ez borzasztó egyébként, például a Hegylakó szívem szerint most is betenném kb. A legjobban vártak közé, de nem fogom elakadt, emiatt. Elakadt, de nem csak igen. Azt a Pussy Island is, az is megfájlott. Figyelj, ma néztem rá az IMDb-n, és semmi nincs róla igazából. Meg beraktál olyan filmeket is, ha egy hang sincs róla. Meg beraktál olyan filmet, amit aztán te nem néztél meg, de én megnéztem. Hát azért én ismerem ennek a történetét. Tehát én másoknak ajánlok filmeket, amikről én már tudom, hogy jó. Azt a hét. Te a Gyuri meghaladta azt. Gyurinek meg sem kell nézni egy szívesen. Köszönöm szépen egyébként. Köszönöm. Milyen szép film. Jó film volt. Egyszer nézd majd meg mindenképpen. Ha a bokros teendői. De engedik el, hogy tényleg vannak most bokros teendői, mert ugye itt azért ez egy nagy tartalom, ami most készül, plusz hát itt az a szilveszter környékén azért sok minden vanna, amit ugye itt a csatornára le kell gyártani. Tehát akkor 2024 10 legjobban így várt van, filmje, 10-től megyek egyig. Tehát természetesen 10-től megyünk egyig. Én írtam pár ilyen honorable mentiont is, tehát hogy ilyen pár megemlítendő dolgot, azt bedobjam majd, vagy... De akkor azt a legvégén említem. A legvégén, a kettesnél említem meg, az egyes előtt említem meg, azt hiszem úgy szokás. Mindenképp az egyes előtt. Jó, oké. De nem muszáj. Kőpapíróló. Ja, tényleg egy jó kőpapíróló. Ilyen, kőpapíróló. Akkor... Akkor kezdtem én. Hát ez zseniális. Jó. Nos, nekem a tízes egy Forma 1 című film. Azt hiszem, hogy az a címe is, de elképzelhető, hogy nem ez lesz a címe. Most ezt lehet, hogy becsapott az IMDb. Nem a napokban jön ki a Ferrari? De a napokban jön ki a Ferrari, így van. És azt nekem hozni is kell ezt a tartalmat, de ez nem az. Ezt én a rendező miatt tettem be, a színész miatt is betettem, hiszen ez egy Brad Pitt film lesz, hanem ez viszont a Kosinskinek hívják, ugye a rendezőt, aki a Top Gun Maverick-et csinálta, ugye egyebek mellett, és hát arra gondoltam, hogy a Top Gun Maverick élmény. Hát képzeld, én is főleg így a rendező miatt, hogy szoktam így rendezők meg színészek miatt lavírozni egy-egy kérdésbe. Na, lényeg, hogy hát nézd, hogyha mondjuk egyharmad olyan hatású, mint a Maverick, akkor nekem már jó lesz. És igazából nem szeretem... De ez nem valószínű azért. Nem, nyilván nem tud az lenni, de a sportfilmet szeretem. Akartam berakni egy sportfilmet, még akkor is, hogyha ez egy technikai sport. Nagyon sokan szeretik a Forma 1-et. Én bevallom őszintén nem igazán követem, ismerem a szereplőket, de nem vagyok annyira képbe benne. Viszont láttunk már remek Forma 1-es filmet, lásd, ugye Rush. Jó. Úgyhogy na, nekem ez volt a 10. Elég gagyi választás, de oké. Nekem a 10. a Gladiátor 2 van. Na, mi kezdődik meg a Gladiátor 2-t? Ez érdekes. Miért kell egyből így kezdeni? Ne negatívkodj. A Gladiátor 2 rajta van a listában. Nem, hát nem. Milyen jó, hogy rajta van a listában. Persze, bár. Nekem is vannak félelmeink. Vannak félelmeink, erősen. Eleve a Lucius, tehát a kisfiú. Igen, Lucius Fernandez. Korábban fog ez játszódni. Teljesen új szereplők, nem tudom. Már eleve kell, hogy legyen valamilyen történelmi malőr, már ezzel van, mert a Lucius Fernandez az együtt uralkodott a Marcus Aurelius-szal. Lám, nem tértünk vissza a köztársaságba, miután a Marcus meghal, ugye? Igen. Annak ellenére, hogy egyébként a köztársaság legfontosabb
tisztségek megmaradnak természetesen, illetve például a szenátus hatalma az adott, sőt a Commodus, amikor kivégzik, képzeld el, akkor ugye őt is végigvontatják Róma utcáin szerte, és húzzák a cseriót után, a kis lovas fogat után, és rá van írva a csávóra, hogy így jár a szenátus. Az, hogy büdös. Nem, csak nem, hanem, hogy így jár a szenátus minden ellensége. Tehát, hogy a szenátus nimbusza az él. De ettől függetlenül nem kanyarodunk el a császárságtól, viszont a Ridley Scott szerintem sok mindentől el fog kanyarodni, ha a Napóleonból indulok ki. Igen. Úgyhogy... Jó, de ezek nem tudom mennyire... Tehát, hogy a történet az szerintem full koholt. Mindenképpen. Tehát, hogy igazából mindenképp. Akkor annyira nem... Az azért más, mint hogyha tudnánk nagyon durván az életét valakinek, és akkor teljesen eltér attól. Ja, meg felem természetesen lehet ide bekölteni. És a Maximus sem létezett, de ettől még én nem szólom le a Gladiátor egyet. Az egy remek sztori. Ráadásul a setting, meg minden jó. A Commodus kegyetlenkedései adottak. A korszak adott. De vajon hogy lehet egy ugyanilyen izgalmas karaktert írni valakinek, aki ott egy lábjegyzet volt? Igen, nagyon magas fura, a labda. Nagyon. Ide most jó írók kellene. Ide, hogy ennek tényleg az, hogy Gladiátor 2, mert hogyha most azt csinálta volna, hogy Nero. Az más, az megint más. Igen, de hogy mitől Gladiátor 2, mi köti össze? Igen. Igen, jó. A kisgyere, valóban Lucius Fajus, tök mindegy. Igen, csak tudod, most eszembe jut erről, most hülye analógia, vagy annak tűnhet, de a Warcraftnak kijött egy filmje. Igen. És ott már nem tudom, hogy hívták a főszereplő orkot, nem emlékszem. Hű, nekem mondom. Nekem. Mindegy, de hogy ő egy, tehát hogy egy ilyen warchief, és valaki, tehát az apja is fontos. És tudod, hogyha a Warcraft 2 kijönne, és az ő fia lenne benne, az egy annyira jó kontinuum, tehát az egyik warchief, és a másik warchief, épp csak, hogy kimenekítek a kisfiát, tudod, a háborúkon, és aztán ő fölveszi az apja a nyomdokaiba lép, de ez a Lucius, ennek nem sok köze van egyébként a gladiátorhoz. Tehát ő nem egy gladiátor, ő valószínűleg egy politikus lesz. Ez nem ugyanaz a történet kontinuum számomra. Nem lehet meg, hát a Commodusnál tényleg azt biztosan tudjuk, hogy küzdött a gladiátorok között, és ő nagyon szerette ezt, és hogy valóban harcolt bent. Tehát, hogy nála azért sok minden úgy adott volt. De hogy itt most... hogy bele, mindegy, jó írók kellenek, én félek, én most a pártodra kell állnom, igen, a pártodra kell állnom, de hogy nem mindenki birkózik meg jól, és ez természetes jelenség az öregedéssel, tehát azért nagyon sok 80-valahány éves pappert ismerünk, aki például teljesen visszamegy gyerekbe, ne adja Isten, velünk ez legyen, vagy teljesen mindegy, de hogy egy ilyen, azért az már leépülés is lehet. És a Ridley Scott nem épült le, csak én azt látom, hogy egy kicsit ő átment ilyen Zsivány egyesbe, hogy hát, hogy nekem így amúgy azt lehet, amit akarok. Tehát, hogy, és ő tényleg megtehet bármit, gyakorlatilag, de... Kioktat minket, és népnevelni akar, és én ezt nem szeretem, meséljenek inkább. Meséljenek történeteket, amiben mellesleg lehet valami, ami adoma így az emberekre, nem? De ne akarja nekem megmondani, hogy miről mit érezzek, meg gondolják. Ezt nem szeretem. És a Ridley az kezd menni ebbe az irányba. Ja, hát jó, most nézd, vannak olyan filmek, amiknek amúgy szerintem lehet ez a szerepe, nem? Vagy vállaltan akar sugalmazni valami tanulságot, ami akár érted. De azt nem értem, mire gondolsz. A régi Disney-nél meséket adtak az emberiségnek, aminek mellesleg volt ilyen underlying üzenete, hogy és akkor a jó, meg a barátság, meg a szeretete volt. Igen. Ez így bele volt csöpögtetve. Igen, moralitás. De az a mellesleg tartalom volt. És most meg átfordult a Disney, és most az első az üzenet. És annak a rovására megy a történet. Ja, és ez nem jó. És nem akarom, hogy Ridley ezt csinálja. Ja, ebben mindegy, igazadban. Jó. Megyünk a 9-esre, de... Hát ezen is meg fogsz lepődni, szerintem többen meglepődnek, de azért könnyen tudom magyarázni, ez az Inside Out 2 lesz, és szerintem abban a szégyenben élünk, hogy te nem tudod, hogy mi az az Inside Out 1. Ez kérlek szépen... Ezt a kifejezést börtön zsargonba hallottam, amikor egy férfit kifordítanak nőt. Nagyon szép, és... Mert gyenge jellem. Egy gyengelyen. Gyönyörű. De igen, tehát gyönyörű, minden van egy ilyen, de ez ugye ez a lelkiismeret, nem? A Jézusom, milyenek a magyar nem hallottam róla. Nem, hanem amikor a... Mi a tököm a cím ennek magyarul? Nem jut eszembe. Mondom, kifordítva. Te olyan ilyen vagy. Nem, te barom, agymanók. Az agymanók, amikor... Ugye, a mese? Igen, a mese. Ez a mesének a más. Az agymanók szerintem korszakalkotó volt, és én azt gondolom, hogy az agymanók a...
Tehát ahogy mondjuk a Toy Story, nyilván nem nagy szám, hiszen az az első nem animációs film, nem szereted a Toy Story-t. És ezt így belemondod a így bele. Több tízezer ember. Tehát bele. Jézusom, azt a... Jó, erről majd még beszélünk. Szerintem a Toy Story fantasztikus, és a történelmi mérföldkő, hiszen az első ilyen igazi egy egészes és animációs cucc, de hogy az Inside Out, az agymanók pedig olyan nagyon fontos tartalmat és lelki utazást visz bele, tehát hogy az igazán felnőtteknek is szóló animációs film, és a felnövésről olyan szinten tud érzékenyen beszélni, hogy ott én azt gondolom, hogy amikor ő elveszíti a gyerekkori képzeletbeli, ugye amikor elfelejtem, tudjátok, amikor leesik az a feledésbe, leesik az a gyerekkori képzeletbeli ismerősem, most nem jut eszembe a neve, az ilyen fura lény, az olyan szinten szomorú, hogy az a modern filmtörténet egyik legszomorúbb jelenete, én ezt tartom, és szerintem ez egy fantasztikus, mindenkinek kötelező animációs film, és most jön a másik része, ami a pubertáskorba való belépésről szól. Pattalásokról fogunk. Igen, és tudod, itt a fejben játszódik le a dolog, és hogy ott vannak a különféle érzések, tudod, az érzésekért felelős manók, az agymanók, és olyan helyzetkomikumokat, poénokat átszáll, az egy brilliáns. Jó, hangzik. Az egy brilliáns film. Ezt majd pótlom. Ezt szeretni fogod. Jó, a te 9-es. 9. helyen az Alien Romulus áll nálam. Alien Romulus. Emiről nem tudunk sokat. Illetve azt tudom, hogy kb. Senkit nem ismerek benne, a rendezőt sem nagyon vágom. Nem lehet, azt nem tudom csak, hogy az első és a második film között fog játszani időben. Így van, így van. Így van, és egy fiatal, tehát hogy a film szerint is fiatal gárda kell, hogy megütközön majd itt az alienekkel. Ez a régi papírforma lesz szerintem. Tehát igen. Egy űrhajó, belebotlanak az idegenekbe. Rendezőt ez még akár barom jó is lehet, nem lehet tudni. Lehet nagyon rossz is, nagyon jó is, a fele tudja. Ja, nem tudjuk. A Fede Álvarez a rendező, Fede Álvarez azt hiszem ez a neve, és hogy az ő munkáit azért ismerjük, és egyáltalán mit rossz. Tőle? Hát ő azt hiszem az, amikor betörnek az öreg taghoz, aki vak, ja, és azt rabolják ki. Ha most lehet, hogy hülyeséget mondok, majd kijavítjátok, meg van neki pár ilyen kemény. Tehát ő ez a stílus. Valószínűleg a feszültségteremtéshez ért akkor. Ráadásul Magyarországon forgott gyakorlatilag az egész film, úgyhogy elepedve várjuk, hogy mit sikerült újra a kis hazánkba létrehozni. Többet nem akarok róla mondani, mert nem is tudok, meg nem is nagyon tudnék. Magyarán de egyszerűen csak a cím az így, tehát hogy azért az ember várja. Hát mindent, ami Alien vár. Tehát, hogy hazudhatnánk azt, hogy most megtört bárki. A Gyurinak azért a bizalma megtörhetett ugye a Alien Covenant. Igen, de ez nem Ridley. Hát jó, de hogy közben, tehát hogy ezeket szereted? Szeretsz ebben a világban járni, kelni? A minap néztem az egyik Alien játékról egy videót, és tudod, hogy valami kurva szar a Colonial Marines, tök mindig, vagy szar. Nem rossz a Colonial Marines. De hogy igen. Csak egy jelenetet néztem, és ahogy bekapcsol az a igen. Hangeffekt, az a, az a radarjuk. Hát jó, ez jó. Vagy szonár inkább. Igen, azon, hogy hát hallod is, tudod, hogy egyszer csak közelednek, olyan jó. Az Alien Fireteam az szerintem szar az a játék, viszont a Colonial Marines-ban nekem sok-sok mindent tetszett. És hát eleve az, hogy mondom, hogy visszamész, hogy mindig alászállsz, tehát hogy jaj, mindegy, nagyon jó. Ez most neked hányas volt? Ez röhelyesek nekem vagy? A 9. Második, tehát a 9-es. Jó, akkor én nekem jön most a 8-as. Jó, nekem a 8-as a Mickey 17, vagyis a Mickey 17 című film, ami a Bong Joon-ho, nem tudom kimondani a nevét annak a rendezőnek, aki Oscar-díjat nyert ugye a Parazitákkal, a Parasites filmje. Neki egy új science fiction filmje, amiben a főszereplő a Robert Pattinson. Ja, tudom. És tudom. Hogy egy sokat ígérő sztori, sokat ígérő gárda. Szereted most, a Pattinsont. Én most már el kell, hogy ismerjem a Pattinsont, és egyébként is azt kell mondjam, hogy nagyon sok minden jót láttam, igen, a Pattinsontól mostanáig, úgyhogy... Pattinson egy jó színész, egy antipatikus figura, egyébként az arcra ő egy antipatikus csávó, azt kell, hogy mondjam, és az életben egy idegesítő kis mitugrász. Hát ezeket azért nem tudjuk. Hát tudjuk. Én azért valamennyire olvasgatom, hogy miket nyilatkozik, és egyetlen szimpatikus. Ja, értem. De a színésznek egyébként az a gyerek jó, és ilyen... Under the Radar filmekben is tök jó, például a Waiting for the Barbarians. Igen. Az egy olyan film volt, ahol újra szerepeltett végre a Johnny Depp, még nem volt vége a tárgyalásának, azt hiszem, de ugye ő ki lett átkozva. Ja, tudom. Igen, és ez valami, tehát abban egy büdös köcsög a Robert Pattinson. Aha. Annyira jól áll neki, nem lehet elmondani, hogy mennyire jól áll neki ez a szerep. Barom jó volt ott az a csávó. Sok minden volt már ő, igen. Na mindegy, oké, tehát hogy ezt várod, jó.
Igen, és van egy filmje például, bocsánat, csak még ezt hozzátenni, hogy szóval is arról szól az adás, hogy minél több filmje beszélünk, amikor a Guy Pearce-el róják az ausztrál utakat, ott is a Robert Pattinson szóval nagyon különleges. Nem is jut eszembe a címe, nagyon jó film, majd egyszer nézitek meg. Jó, oké. Okay. Oké, okay, te jössz, nekem 8. A 8. helyen a méhész áll. Ez rohadt jó. A méhésznek egyébként olyan szinten impozáns és őszinte. Olyan erő van abban a trailerben. Igen, igen, tehát látod, ez nem egy öregedő Liam Neeson film. Tehát, hogy ja, ebbe a csávóba na, ez, na, nekem, na, egy, ez nekem egy Stathamre hívás típusú film. Stathamre hívás. És jó. Várom, komolyan mondom, nekem annyira szimpatikus ez az ember, és neki elhiszek egy csomó mindent, amit a Liam Neesonnek ma már nem hiszek el. Sajnálom. Egyébként lassan már a Keanu Reevesnek is csezd meg. Most már úgy fogom inni, hogy Mr. Darabos mozgású. De azért most már azért sok van John Wick 4-ben borzasztó. Már is sok a van. A Toy Story 1-et még azért úgy elnéztem meg. Az, ne, hogy nem fikáztam, csak azt mondom, hogy nekem nem tetszik. Uram, bocsá, hogy nekem az nem a Liam Neeson-ről el a kezekkel. Tehát a Liam Neeson bármi. Liam Neeson örökké a legkeményebb lesz, akkor bejön is, hogyha már izé. Nekem bejön a Liam Neeson, de ebbe a zsákutcába nem menjünk be, szerintem. Nem tudjuk jól, hogy... Szeretet, ha verset mond neked a Liam Neeson. Egyébként tényleg szeretem. Ez csodálatos. Tehát a Liam, én úgy vagyok vele, mint az a csávó egyszer a Jimmy Fallonnál, vagy a Jimmy Kimmelnél volt a Liam Neeson, és akkor csináltak egy olyat, hogy ugye meginterjúvoltatták, akkor beszélt a csávó, sok aranyosat mondott, tök vicces, és akkor így a közönségből fölkelt egy csávó, és ő azt kérte a Liam Neeson-től, hogy őt telefonon fenyegesse meg a Liam Neeson, ugyanúgy, ahogy ugye tudod, az elrabolva ja, egyben, és akkor így hirtelen elsötétedett az egész nézőtér, és így ráment a Liam Neeson, és mondta, hogy jó, ezt már csomószok érték, de megcsinálom. De milyen már, hogy ezt kérik, igen, hogy fenyeges meg. És akkor tudod, és akkor elmondta, hogy ha még egyszer megtalálok, akkor izé, és megfejgette be az isteni földön túl csodálatos hangjával, és akkor így újra fényesség lett a teremben, és csak így összeúgyozta magát, hogy megcsinálták, úgyhogy jött. Na, szóval a Liam Neesonnek teljesen, hogy ő mondjon szavakat, és hogy ennyi. Tehát én is szeretem a Liam Neeson, csak ne akarjon megverni senkit, lána ne 200 kilós csávókat, 60 nem tudom hány évesen. Az ír. Én tudom. Jó, ír azért. Ír nagyapa most már. Jó. Én azért őt védem, és most már nagyon sok van a rovásokban. A Statham az sok mindenkit megadja. És a méhész, igen, és a méhész, jó, kétségtelen, hogy a Statham mozgása az nem darabos még. És a Statham egyébként tényleg egy örök ifjú ember, és... Igen, egyébként nem nagyon változott, egy-két ránc van, mimikai ránc megjelent itt a szeme sarkába, de ennyi. Azt a blaszfémiát nem fogom elkövetni, különösképp nem magamat belerántva ebben, hogy azt mondjam, hogy ő egy... következő Tom Cruise, mert nincs olyan, hogy következő Tom Cruise, más, de, ő, mint a Tom Cruise. De igen, sokkal de azért ő is egy... Ilyen, hogy sokkal maszkulinabb, jó. Nem? Vitatkozol ezzel? Természetesen vitatkozok ebben, tehát, hogy vannak a maszkulin emberek, és van néhány szigma hím. Úgy hívják őket, hogy szigma hím. Hogy ugye szeretted, amikor először mondtam, az igazi répa királyok. Ő is egy ilyen épp a király. Na, nem ez a lényeg most. A Stathamet mindenki elismeri. A Statham egy utcáról indult, ő egy lopott DVD-áros volt, és eleve ő maga a mindenkori, nem is csak amerikai, hanem az álom. Ráadásul az ő felesége a Rosie Huntington-Whitley. Ő a kopasz álom, és a felesége Rosie Huntington-Whitley, akinek a Transformers 3-ban már a lábai között maradtunk. Szó szerint is, mert onnan indul a kamera. Igen, bár az egy downgrade nekem. Tehát azért a Transformers 1-2-ben a Megan Fox az a szexiségnek a csimborasszója, és aztán pusztán azért szedték ki a harmadik filmet, mert több pénzt akart. Hát meg azt mondta, hogy ő nélküle nem, ez a projekt így nem. Én aztán lecserélték egy tök, ugyanolyan tök jön őre, de azért ő nagyon durva szexi volt az első két filmben. De gyönyörű a Huntington is, oké. Na mindegy, és egyébként egy működőképes családnak tűnnek, gyerekük van, minden. Tehát, meg a Jason Statham egy olyan haver, tehát hogy amikor ő azt mondja, a feláldozhatók egybe, hogy én vagyok Buda, ő Pest, akkor mi magyarként ő miatta valahogy olyan még kétszeresen jól érezzük magad. Én ott elszörnyedek, és teljesen ki is vettek a filmből, de minden. Komolyan? Rosszul vagyok ettől, amikor a bosszúállókban elkezd a Scarlett Johansson meg a Stüssi vadász arról beszélni, hogy it's like Budapest. Jó, azért én is haragszom, mert az úgy állítja be Budapestet, mint hogyha egy lőtér lenne. Ott Magyarországon... Ezért haragszom? Én nem én azért, haragszom. Hanem azért nem akarom ezt, hogy visszarántsam. Én nagyon... Hova? Ebben a remek országban? Budapestről beszélnek. Jó. Mindegy, Magyarország a 30 legbiztonságosabb országok egyike, nem szeretem ezért, a rossz hírét. Szerinted ezért említik a bosszúállókat? Hát nem, hogy össze-vissza lövöldöznek. Szerinted rossz hírét kell. Hát
én nem akarom, hogy a rossz hírt kezdjék. Azok UFO-k, csezd meg! UFO-k támadják a földet! És egy UFO támadás van New Yorkon, mindenki szarál jönne. És te attól félsz, hogy szar a PR-ja Budapestnek. Hát, persze, nem Budapestnek, Magyarországnak. Budapestnek, jó, ebben most nem megyünk bele, de ez egyébként egy reklámozás volt, akkor már Budapestnek, ha már itt hát ezt mondom, hogy amúgy annak örülök, és a Stetem... Én meg azt mondom, hogy ez nem a reklám jó helye. Bosszúállok filmben vagyok, és nem akarok reklámokat. A Stetem mindegyikünk jó barátja, és nagyon szeretjük a Stetemet, és teljesen mindegy, milyen prekoncepcióink vannak a Méhész című film kapcsán, meg fogjuk nézni. Egyébként fantasztikus, nem úgy a Méhész. Tehát ez a csávó, hogy ő örökké fogja tudni ezt csinálni, hogy ő rendet rak. Ő sem fogja tudni örökké csinálni, pont ez a lényeg. Hogy nem kell 65 éves korban is keménykedni. Valaki örökké fogja csinálni, úgy hívják, hát hogy Tom Cruise. Ha valaki örökké fogja, akkor az a Statham és nem a Tom Cruise. De biztos, hogy nem a Liam Neeson. Menjünk tovább, de azt sem tudom, hányadik jön. Nem volt a... Nekem ez volt a 8, neked jön a 7. Ilyen boldog, jó. Akkor jön a 7. A hetedik nekem az Alien Movie, az hetedik, vagy csak így sejtem. A Romulus. Egyébként az ilyen jó cím, a Romulus. Igen, Alien Romulus traktam én a hetedikre. Rakhattam volna előrébb, sőt, itt most meg is hackeltem a rendszeremet. Tehát az Alien Movie traktam a hetedikre, természetesen nálam sincs top 10-es lista Alien film nélkül. Lehet, hogy ott valami Iker Alien lesz amúgy. Hát ezt nem tudom. Fogalmam. Tényleg nekem sincs ötletem, másról annyira plot kept under wrap, hogy tehát nagyon-nagyon féltve őrzik a titkot, aminek nagyon örülök, nem is akarok olyan trélert látni, ami lejátsza a filmet. Fox. Jó, sajnos. Mehetünk tovább, mert igazából ugye... Jó, nekem jön a hetedik, The Lord of the Rings, The War of the Rohirrim. Nagyon jó. Ami Helm's Hammerhand történetét fogja elmesélni, tehát visszamegyünk az időbe. Aki kicsoda, mondd elő, kicsoda. Hát Helm's Urdok Fandere, alapító atya. És ez egy rajzfilm. Igen, rajzfilm. Ez nagyon érdekes. És reméljük, ezt nem basszák el. Reméljük, nem lesz vók, reméljük, baromi kemény lesz, reméljük, történethű lesz. Igen. És lesz valami rajzfilm. Egyébként akkor inkább hatszor, inkább csináljanak rajzfilmeket. Hogy ne, ebből, hogy ebben ne a világban lehet rajzfilmeket csinálni. Sőt, én azt mondom neked, hogy a rajzfilm formátuma, és ezt azért például a DC sokszor megmutatta, még teret enged olyan dolgoknak is, aminek esetleg a filmben nem mehet. Nem is mondtam, hogy megnéztem egy új DC mesét, 2023-as, amiben a hogy hívják a szuper? Nem fogod tudni, mi a Supermannek a tesóját, a szőke csajt, a Supergirlt. Ja, Kara... Nem emlékszem, mindegy, pedig van mindegy, ő van benne, és elküldik egy ilyen Hero Akadémiára, mert hogy ő így egyszerűen rossz, és így meg kell nevelni. És ott van az Armful of Boy. Ott van az akadémián! Benne van az... Benne van az... Ott ilyen csupa balfasz szuperős van, tehát a legszarabb skillekkel. Igen. És ott van az Arm Fall of Boy, és mindig azt, hogy letépi a karját, és azzal agyonüt, megdob, bumeránként eldobja, rohadt jó. A Gyuri mutatta nem be a magyar közönségnek ezt, őt. Nem gondoltam, hogy ezt lehet használni csodálatos jól, de ebben használták most nagyon először. Nagyon. Hogy rajzfilmben annyi mindent meg lehet csinálni. Persze, igen. Na, ez például tényleg nem lehetne egy filmben. És itt ez lehet véresebb, mert például azért jó, volt vér a Gyűrűk urában természetesen, de hogy lehet véresebb, és hát most nem akarom állandóan a nyelvemet köszörülni ezen az egészen, de hát van egy esély arra, hogy jobb lehet, mint a sorozat, aminek voltak erősebb pillanatai, de hát azért mondjuk, hogy voltak gyengébb pillanatai is, és egy ilyen... Többnyire szar volt, csak volt egy-egy nagyon szép pillanat, igen, ami ilyen, igen, látványos, de ennyi. Ja. Egy nagyon, szerintem azért ez egy látványos. Ez egy identitás zavaros sorozat volt. Így van, persze. Ettől függetlenül várjuk, és részről részre fogjuk nézni a folytatást. Igen, meg fogjuk nézni nyilvánvalóan. Ja, ja, várod de... már a trónokharca sorozatot, tudom. Nem. Izgatottam. Nem várom. Dehogy nem. Nem várom. Hagyj csak be. Vagy baj, várod. Nem várom egyáltalán, és borzalmasan boldog vagyok, hogy a Trónokharca 2 trailer reakciónknál az én általam 10 legjobban utált dolgot kétszer annyi ember látta, mint azt. Ez sokat elárul a Trónokharca folytatásról is, meg a világunkról is. De ez jó is, és rossz is. Igen. Nos. Jó, te jössz. Én jövök. A hatosoddal. Én jövök a hatosommal. Igen. Igen? Tényleg? Jó, jó, igen. Én jövök a hatosommal. Ezt úgy mondtam, hogy igen, tényleg? Én jövök a hatosom. Hatosom az a Gladiátor 2. Nekem a hatos helyre csúszott be a Gladiátor 2. Nagyon durván kopizott az én gondolataimat, de nem baj. Még várom az önállóbb dolgokat. Hát most nagyon sajnálom, hogy én előrébb hoztam a Gladiátor 2-t. Ennek, bocsánat, hogy a méhész
Apology accepted. Köszönöm. Hogy ugyan a méhész előrébb van, mint a Gladiator 2. Nálam azért nyilván nem. Tehát, nem tudok semmit a Gladiator 2-ről. Ez tény. Meg én nagyot versz álmodni. A méhészről meg sokat okos. Tudunk. Nem? Jó, hát várom azt, hogy jó, azért történelmi filmeket szeretem. Ráadásul én a római kort jobban szeretem, mint a napóleoni kort. De hogy sokkal. Tehát a római kort nekem valahogy tökösebb, vagy nyersebb, de közben nagyon civilizált, egy olyan nagyon jól összetett kor a római kor. Szerintem kutatni is tök jó lehet azt, meg olyan romantikája is van. Olyan férfiasabb karakterek vannak. Mintha ez lenne a benyomás. Tehát, hogy valahogy olyan dekadensebb, ez az ilyen meg puccosabb a Napóleon kor. Igen. És bármilyen véres és undorító a római kor, de azért ott van a civilizáció, és ott még egy ilyen karakán férfi típus van jelen. Így van. És ott született minden szuperhősök origója. A Krixoszra gondolom. Jézus. Ja, Jézus. Van egy ilyen mém. Nem tudom, hogy a szuperhősökkel mennyire. Van egy ilyen mém, ahol a Jézust körülüli a pókember, a Superman, a Batman, ja. És így ülnek. Egy antik szuperhős. Igen, és azt mondja Jézus, hogy most meg elmesélem nektek, hogy én hogy váltottam meg a világot. Akkor már oda kell ültetni a Thanos-t egyébként. Az egy érdekesebb. Te jössz a hatossal, ha minden igen, jó. De remélem, nem nekem, nekem a hatos a Wolves. Wolves? Az farkasok. Ez egy Brad Pitt George Clooney film. Mi? És angolul a plot az annyi, hogy two lone fixers assigned to the same job. De amúgy, tehát én azt gondolom, hogy ezek vagy ilyen bérgyilkosok, vagy olyasmi típusú probléma megoldó emberek, mint a Robert McCall. Tehát én azt gondolom, hogy ilyen, és őket megbízzák ugyanazzal a feladattal. Tehát két rivális profi kap hát majd egy feladatot, és ez jól hangzik. Ez nekem olyan, mint az első Mr. és Mrs. Smith. Aha. Ezt most azért mondom, mert most jött ki az újnak a trélere, és hát majdnem lefordultunk a székről az ábelre. Jó, Jézusom, az egy sorozat. De ugye a jó Mr. és Mrs. Smith, a Brad Pitt és az Angel Jolie-val, ahol ők mindketten bérgyilkosok, és ugyanazt a feladatot kapják. Ja, és férj és feleség. Igen. És ott összetalálkoznak. Azt szerintem tök jó. Ezek itt most nem lesznek férj és feleség, vagy férj és férj, de két profi bevetésre készen. Hát ezt meglátjuk. A rendező John Watts, ami jót is rosszat is jelentett, hiszen ő csinálta a Pókember hazatérést, ami igazából nem volt rossz. Nem volt rossz. Az még egy fogyasztható Marvel film volt itt az utolsó etapból. Ja, jó, mindenképpen, meg ezek jó barátok, tehát a Clooney meg a Brad Pitt, ők jó, a valóságban is jó barátok, és ha meg is vannak a prekoncepcióink velük szemben, mert hát azért voltak olyan filmjeik, amik méltatlanok voltak, például amikor a George Clooney azt a műkincsvadászos baromságot összehoztam, majdnem odahány. Ne, az egy jó. A Sivatagi Rókák az egy remek film. De nem biztos, hogy az a címe, hogy várjál, mi a címe? Van a Sivatagi Rókák. Velem meg a Mark Wahlberger, ami egy tök jó film. A Műkincsvadászok az pedig egy kiokádott szar, és azt hiszem ő rendezte. Na mindegy, lényegtelen, ez jó, Gyuri, ez jó, remek, ráadásul valamiért ez nekem kimaradt, úgyhogy na végre. Köszönöm. Te jössz. Tök jó. Én jövök, és akkor jön az ötös, és ez az ötösökben már értelmszerűen olyan vizekre kelevezünk, ahol azt mondom, hogy Joker. Folia-győ, nem tudom, hogy kell kielteni ezt a francia kifejezést, de ezt tudom, hogy mit jelent, viszont nem már hallottam, csak kiejteni még nem ott a hiteles szemétől, majd egy francia tanár. Egy hiteles franciát. Nem tanítanak nálunk franciát, mert kinyírta a spanyol a franciát a sulinkba, képzeld el, olaszt meg franciát meg spanyolt tanítunk, ugye. Franciát nem, úgyhogy most francia lesz, én a szót még nem mondtam, de ez azt jelenti, ez a kifejezés, amikor valakinek két személynek ugyanaz a fantazmagóriája, képzelgése van, osztoznak a közös képzelgésen két ember, és hogy hát nyilván ez most okot ad nekünk feltételezni azt, hogy a Lady Gaga által alakított Harlequin-nel lesz egy közös osztozás itt. Hát akárhogy is azt hiszem, hogy igen, bután néznek ki a világ, ha egyikünk nem tette volna be a top szélsőségre a Joker folytatását, tekintettel arra, hogy milyen impaktja volt az első filmnek. Én nem tudom, hogy mit gondoljak erről a filmről. Szerintem ez nekem nem fog tetszeni. Elmondom, hogy mi az, amiért valószínűleg nekem se. Ez most furcsa, hogy mondom ezt, de hogy ez egy musical. Ezt én is olvastam, és már ezt se értettem. Ezt én se értettem. De tekintettel arra, hogy magamat meghazudtolva, mert hogy én gyűlölöm a musicalt, mint műfajt, de végül is megszerettem
az Operaház fantomja után, mert az egy kivétel volt a van jó, Kaliforniában. Jól van, de nem ez a gond, hanem hogy miért kell ebből musical? Nem tudom. Miért? Most szerintem nem volt musical az első. Hát nem azon kívül, hogy oké, volt egy-két Frank Sinatra szám, amire ott andalgott a lépcsőn le a Joker. Igen, de hát azért az nem. De ettől még ez nem musical, akkor miért lesz musical? Ez olyan, mintha Nolan megcsinálja a Batman 1-et, és a Batman 2 az musical. Mi van? Igen. Vagy amikor... Alien 2 musical, az megy. Jézus. Amikor zajlik egy sztori, és elkezdődik egy ének, az nekem nagyon, hát az csak nagyon kevés dolognak áll jól nekem, de ez teljesen szubjektív. Tehát egy Disney rajzfilmben ezt teljesen tudom viselni. Van, aki egyébként ott sem. Sok egyébként. Hát egy a klasszik Disney mesékben egy picit sok volt nekem mindig az énekes rész. Legalább egyel kevesebb énekes rész kellett van szerintem. Lehet, én a Pocahontas-t ugye istenítem mind a mai napig például, és egy művészeti bravúrnak tartom, de hogy ezt mondom, ezek azért szubjektív dolgok, de hát egy Jokerbe valóban az. De nem meg tényleg az, hogy az első film, az, annak van egy felütése, akkor ez most egy felnőtt tartalom. És akkor most ez miért megy át zenésbe? Hát, na várjál. De én ezt nem értem formailag, tehát hogy ezt is értem, van egy de lehet film, felnőtt. Jó, csak úgy értem, hogy... Tehát ez egy komoly film, és nem egy musical volt. És akkor most mi az, hogy a második rész az? Jó, mi lesz a harmadikban, meg átmegyünk kartoonba? Mert ez kb. Ugyanaz a vonal nekem. Nem, nálam azért nem. Én úgy gondolom, hogy nézd például a Nyomorultakat, tehát hogy lehet teljesen felnőtt musicalt csinálni. Én azt mondom, hogy ott van ugye a Borbélyov, minek a Borbélya? Tim Burton, Johnny Depp, nem jut eszembe, nem tudom kinek a Borbélya, nem mindegy. Baj. Az is ugye azért nem lehetne azt. Jó, de akkor máshogy mondom. Ha Gyűrűk ura egy musical lett volna, ja, akkor de. Semmi bajom nincs azzal, hogy a folytatások is musicalek. Ja, az nekem nem megy, hogy az egy, jó. Az Gyűrűk ura, és azt a második ez egy musical. Ezt maximálisan elfogadom. Meg amit mondom, még egyszer én is félek. Te jössz az ötösre. Most igen. Nekem az ötödik helyen a Mortal Kombat 2 van. Gyuri, meg kell mondani, így van. Ne szóval, hazudjuk el. Szóval, hogy... Én azt hiszem, hogy az elmúlt 10 év egyik legrosszabb filmje volt a Mortal Kombat 1, karöltve mondjuk a Morbiusszal. Hát jó, majd mindjárt mondom, hogy nem akarsz szólva. Még van pár, de nem sok. Tehát, hogy a nagyon szar filmre kevés ilyen mainstream dolog pályázhat nálam. És a Mortal Kombat 1 azért az vitte. Tehát, hogy az a teljes plot csőd, a teljes értelmetlenség, mindenki irracionálisan viselkedik, minden fasság, mindenki karakteridegen. Borzasztó egysorosok röpködnek, borzasztó. Tényleg rémes. Azon kívül, hogy szépen néztek ki az effektek, nincs értéke annak az egésznek. El se tudom képzelni, hogy hogy lehet ezt folytatni, de várom Perverz módon. És ezért szeretjük ezt a csatornát és benne téged, mert mi nem hazudjuk el az ilyeneket és te se. A Mortal Kombat 2-ben a Johnny Deppet külön várjuk, aki a Karl Urban lesz. És a Johnny Deppet külön várjuk, aki a Karl Urban nem. Lesz. Nem. Jó, igen. Szóval Karl Urban, mint Johnny Cage. Jó, végül is smug. Oké. Okay, simán lehet. Jó, működik, abszolút. Én nem őt képzelném el, de lehet. Karl Urban szerintem tök jó. Nagyon sok mindennek tök jó, de meg szerintem te már még jobban szereted a Boys miatt, gondolom. Jó, tehát, nagyon jó a Boys-ban. Életalakítás. Mert amúgy alapvetően nem annyira szeretted őt szerintem. És a Boys óta meg szerintem jobban szereted. Nekem annyira nem jöttek be az ő filmjei. Emlékszel, hogy volt neki egy indiános film, amiben észak-amerikai indiánként harcol a vikingekkel? Hogy nem emlékezik? Fél annak olyan csodálatos trélere volt. Igen. Annyira kibaszott bedesszül nézett ki, és egy akkora szar. És egy szar volt, igen. Meg volt, ha nem beszélve egy másik filmről, azt hiszem annak az a cím, hogy a pap. Hú, bazd meg! Abban vámpír a Karl Urban, és mindenki vámpír, és van a Jennifer Connelly férje, aki a Vision a Marvelbe. Igen, azt ő a pap. Azt hiszem ő a pap. Ő a főző. Igen, és ő harcol ezek ellen a vámpírok ellen, és a Karl Urban egy ilyen kalapos vámpír. Ja, iszonyat jól néznek ki benne, annyira jó az egész, de mégis olyan mocsok trash szar a film. Igen, nem igen, tudom, hogy miért annyira kár, mert amúgy igen. Maga a setting az egy ilyen manga anime. Tök jó dolog is kisülhetett volna benne, és több ilyen filmje van a Karl Urbannak. Igen. Nem igen, tudom. Igen. Egyébként nekem a Dredd se tetszett. Tudom, azt azóta megnéztem lenne. Még egyszer, és másodjára nem volt annyira rossz. Jó, de azért néztem meg, hogy azt a pontot, amit állítottam, azt megnézzem, mert azt mondtam az Ábelnek, hogy nevetségesnek tartom, hogy a csávót keresztül lövik. De nem volt. Vagy valahol itt, vagy előről, vagy hátulról mindegy, de a lényeg, hogy az egyik oldalon ekkora ementáli lúg van, és a csáv aztán föláll, és befújja magát valami abbal, és megy tovább az élet. Nyilván túlzás, természetesen. Hát igen.
De ettől még a film jó. Jó, minden is, szóval Kál Urbán jó lesz, akkor ez a lényeg. Ja, és egyébként azért azt mondjam el, hogy a Mortal Kombat 1-nek legalább a felvezetése jó. Az első 10 perc szembenállás a Sub-Zero Scorpion jó. Az például marha jó, meg van benne, nyomokban mutat jót az a film, de kétségkívül teljesen letorzítja egy csomó mindenről, különösen a történetírás, de hát azért a Morbius szintjére még ezt se lehet leúzni. Nem, szerintem. Mert az meg a semmi. A Morbius az olyan, mint az 50-es években készültek, direkt vállalta minden stúdió. Az Ed Wood filmek. Egyébként már azt is lehetne mondani. Tehát az már majdnem egy Ed Wood film. Na jó. Tehát akkor nálam a Joker volt, nálam az a Mortal Kombat. Jó, de neked jön a 4-es. Ez véletlenül jött ki így. Hát a 4-esben, ahogy mondtam, így a top 5-ben már nagyon befelé evezünk a legjobbak irányába, vagy az általunk legjobban már Mad Max nálam a 4, természetesen. Furiosa. A Furiosa így van, a Furiosa munkacímen futó dolog. És a Furiosa, hát azért, azzal együtt, hogy én ez az Anya Taylor-Joy vonalon maximálisan nem értek egyet, de annyira szeretem Frank Millert, és annyira szeretem ő neki ezt az univerzumát, természetesen nem a Cápalány és Láva srácra gondolok, mert az egy másik univerzumban neki, hanem ezt nagyon szeretem, hogy én képtem vagyok elgondolni, hogy ez rosszul sülhet el. Ez biztosan lehet, hogy tévedek. Igen, de a trailerben elidegenített engem az Anya Taylor-Joy az arcával. Engem is. Én imádom az Anya Taylor-Joyt és a Queen's Gambit, tehát a sakkos sorozat, az fantasztikus volt, imádtam ott, és még korábban más filmekben, és hogy másnak a Split széttörve. Elképesztően jó, jó volt. De hogy mostanában nekem ez egy teljesen más ember, mint akit én eddig néztem. Teljesen be van esve az arca, rá se ismersz, teljesen más karakter. Tehát megváltozott totálisan az a nő. És nem értem, és nem áll jól neki, és most már így nem áll jól neki ez a szerep. Így első blikre, de jó. Tehát most akkor a könyvet a borító alapján akarom megítélni, nyilván. Ja, jó, de a fenet ugye biztos jó lesz. Bennem tudod, az zavar be, hogy olyan szinten jól állt a Charlize Theronnak a fiúriózaság. Hát igen. És én valahogy őt álmodom. Persze. És akkor ott van az Anya Taylor-Joy arca, akit egyébként imádok, de valahogy nem ő. Hányszor, eddig. Hányszor álmodtad már te a Charlize Theront azóta, hogy... Nagyon sokszor álmodtam vele. Az pikánsabbnál pikánsabb. Az ördög ügyében ledobta magáról a köntösét, pedig akkor összehozta. Olyan, a Conny Nielsenben voltam teljesen. Jó, tényleg, Conny Nielsen, jaj. A Conny Nielsen, Tom is mindig is szeretted. Az hát egy meg a bűnös. Bűnös szemben az ártatlanság. Engem nem érdekel az ártatlanság. Engem a bűnös élvezetek. Olyan jó, hogy... Ez itt a bűnös élvezetek kicsiny volt. Vannak még helyek a világon, ahol az emberek nem akarnak másnak tűnni. Szerintem mint homik. Igen. Ezért is jó, hogy itt vagyunk így együtt, és ez az év is... Szeretek én lenni. Így. Gyuri, ez nagyszerű. Tehát akkor te mondd a 4-esedet. Nekem jön a 4, ide már, tehát ez a top 4 nálam már elég durván harcos volt, hogy mi kerüljön be. Én ide a Nosferatut raktam. Na. Ugye ez a Lugosi Béla féle Nosferatu sztorit fogja venni alapul, ha jól értettem. És a rendezője Robert Eggers, aki csinálta a Boszorkányt, amit imádtunk, egyébként megint egy Anya Taylor-Joy, amiben egyébként nagyon jó. Az Északit, amit az Ábel imádott, én annyira nem. És hát az Ábel egyik nagy kedvencét, még a világító tornyot, amiben gyakorlatilag geci eső esik a gyönyörűséges Robert Pattinson arcára. Hibátlan fog sorára. Igen, utálom, szóval, hogy egy jó rendezőről van szó, és hát Nicholas Holt fog benne játszani, a Bill Skarsgård, az Aaron Taylor Johnson, és a Lily Rose Depp. És a Lily Rose Depp. Én egyébként nem tudom miért, de rá vagyok búzulva a vámpiros témákra. Imádok mindent, persze, ami vámpiros. Egyszerűen minden ilyen tartalmat nézek, nem tudom, ezt nem tudom megunni. Persze, nagyon nagy. Valahogy a vámpirok olyan jó engesztelhetetlen gonoszok, nem? Hát meg... Tehát, hogy az egy valami, ami... Tehát az egyszerűen mindenképpen kénytelen megölni téged, mert ennél kell. És ez olyan jó, tehát hogy ott nem lehet alkudozni. Igen, ez is jó aspektus, hogy van ilyen végtelenség benne, de az ő életüknek ez a néha ilyen spleenbe hajló szomorúsága, romantikával elegy, tehát titokzatos az egész. Egyébként a vallás is jó adalék hozzá, hogy persze, ők ilyen bukottak, persze. És nem láthatják a napfény többet, és a végtelenségig élnek, igen, és igen, tök igen. Magányos. Ezt én imádom. Egy komoly vámpíros filmet én nagyon tudok szeretni. Hogyne. És ha azt mondjuk, hogy a Francis Ford Coppola-nak a
Drakulájához képest ez mondjuk 70%-os lesz az a az film, már jó, az akkor már tök jók vagyunk. És ha én hadd mondjam el, hogy igen, nem a világító tornyot, mert az nem az én műfajom, egyszerűen tényleg nem az én műfajom, függetlenül attól, hogy tudtam értékelni, hogy mit akart mondani a film, de hogy az nem az én műfajom. Viszont a stílusbabúrnak érzem mind az Északit, mind a boszorkányt. A boszorkánynak és az Északinak a vége, tehát mindkét filmnek a vége szerintem 21. századi filmművészet két olyan magassága, amit én nagyon nehezen láttam, főleg ilyen gyértartalmak özönében, akárcsak megközelíteni másoknak, tehát nagyszerű, nagyon jó volt. És hogy olyan vizualitású filmek, hogy ezt egy Nosferatuval, aminek ugye a pornóverzió a Tosferatu, hogy ezt egyszerűen... Meg ez az ember komolyan veszi, hát tehát amit csinál. Tehát, hogy, fú, ez szerintem félelmetes lesz. Igen, a boszorkány is milyen félelmetes volt. Te az jó ég, gyönyörű. Te jó ég, milyen ilyet, mindenki Isten, benne. Mindenki. Az anya, megint a sasfészekből. Igen, csodálatos, akinek egy karvaj, egy varjú csipkedi a aszott testrészeit, szóval döbbenetes. És azért én csak annyival zárom, ezt talán már valakinek elsütöttem ezt a gondolatot, bocsássatok meg miatta, de nagyon sokat puffogtatják trélerek és ilyen beharangozók ezt, hogy Visionary Director. Ezt annyira utálom, mindegy, de egyébként ő azért egy kevés van, de igen. Van. Na, tehát részemről ennyi. Gyuri, nagyon örülök, mert én nem gondoltam volna, hogy berakod ezt a filmet, amiatt, hogy az Északi esetleg nem annyira tetszett. De most én nem ítélek el tök azért jó egy rendezőt, csinált egy szart korábban. Istenem, de jó. De a Martin Scorsese a következő filmet akkor sem fogom megnézni, mert ott én sérültem, ott elbaszták az időmet, és most már sokadjára, igen. És most már te is csatlakozol a top 10 dologhoz, amit nem bírunk, amikor az időnket elcseszik, ugye? Ja, hát jó, érthető. Oké, és van-e bármi, amit a Nosferatu-ról? Nem tudok. Akkor menjünk a hármasra, a top 3-ba vagyunk már, úgyhogy egy doppergés, egy képzelő doppergés után én azt mondom, hogy Kingdom of the Planet of the Apes jön a 3-as nálam. Na, igen, gyönyörű. De hát ott a, igen, tehát az egyik szívszerelmem volt tényleg a Koba, meg amiket ő mondott. Nekem ez egy olyan világ, aminek olyan romantikája van, furcsa, hogy ezt a szót kell használnom, ezzel a túlburjánzott növényzettel, ezzel a hihetetlenül érdekes settinggel, élethelyzettel, hogy egy fajcsere történik meg. Ez számomra annyira érdekes, és olyan szép utaztatásokat csinált már eddig is ez a franchise, akár az előző rész, ami egy az egyben egy vállalatlan utaztató mű, hogy egy odüsszeja, és hogy most itt a Noah nevű új majom megkérdőlezi azt, amit tanítanak neki a múltjáról, ugye ezt lehet hallani. Igen, de én amikor összeláttam a trélert, én azt hittem, hogy ez a fia lesz, de nem. Tehát, hogy itt ugrunk nagyot az időben. Itt már egy mítosz maga, a Caesar valamelyest egy mítosz, és hogy itt már új társadalma, külön királyságok vannak majmokból, és hogy hát szóval olyan gazdag ez a világ, hogy fantasztikus, és mi sem mutatja jobban a társadalmi hatását, illetve egyáltalán popkultúrális hatását, hogy hát mióta van jelen így vagy úgy a majmok bolygója az vásznakon a médiában. Remek választásában. Ja, oké, és három. Kong vs. Godzilla 2 van. Tehát te még úgy, mindig úgy gondolod, hogy te téged nem riasztottál. Én megképzeld, megnéztem, nem tudom, hogy miért. Érted, tudom, hogy miért. Próbáltam valami értelmet lelni itt a HBO Maxon, és hogy volt egy olyan nehéz gyerekes nap, ne arra úgy, hogy rögtön szabad vágtam, csak hogy volt egy olyan nehéz ilyen kisgyerekes napom, hogy a végén már mindegy volt, hogy mit nézek, és akkor megnéztem. Tehát olyan kell, ami nem kell gondolkodni. Igen, és akkor megnéztem a Kong, hát a legutolsó az mi volt? Ki volt? Amikor meha a Godzilla is van. Az a Kong vs. Godzilla. Kong vs. Godzilla. Ez annak ez a folytatás. De hogy ez folytatás, vagy újra gondol? Ja nem, mert ebben van az a nő. Igen, szerepel benne a színésznő, az a ja, persze, szóval igen. Persze, nem tudjuk az ő nevét soha, de mindegy. Hát szóval ugye szédületes blödségek voltak ebben már, tehát megdöbbentő volt, megdöbbentő szarság volt. Már először is adott a benyomásom, de hogy úristen, tehát hogy Gyuri, én ezt azért ezt én nem hiszem, hogy ezt moziba. De megnézzük együtt. Tehát,
itt jön be az, hogy tényleg várjuk a fényképes önéletrajzát annak a csinos magyar hölgynek, aki... akinek nincsenek agysejtjei. Nem, vannak, legyenek agysejtjei, és hogy eljár a Gyuriba helyett. Gyuriba a helyettem eljár moziba ilyen szarokra. De ha King Kongokra, akkor azért ne legyen túl intelligens. Ne, hát az még jó, ha humoros és szép csaj, az még bizony, jó. Bizony, találnék egy csajt, akit idehoznék, és ilyen doktori disszertációt csinálna ebből. Igen. Tehát, hogy egyszer olyan dolgokra hívná fel a társadalom figyelmét, hogy mindenki így leesne az állat, anyja. Milyen mély is ez a King Kong. Igen. De hát itt a tréler is, gondolom láttátok a trélert, és gondolom te is láttad a trélert. Igen, ebben már LMBTQ Godzilla van. Rózsaszín fogás itt. Ja, hogy a rózsaszín. Ja, valaki azt gondolt, hogy a rózsaszín lézer az menő. De én ebben a világunk alatti világban is én értem, hogy ez jó, hogy meg 6 évesen ez engem nagyon elvarázsolt volna. De azért ez nem egy ekkora... Ezt nehéz megindokolni. Lózunk, hogy, vagy szóval érted? Jó, vagy... bár az előző részben is ott volt a trón. Nem tudtuk, kinek a trónja az. Tehát, hogy ja, ott élhettek korábban, most ugye előjönnek a Kongok. Igen. És előjön egy új Kong, a Scar. És ki? És akkor itt van a probléma, hogy egy vörös kupasz King Kong előjön. Hú, de gonosz. Olyan, mint egy ronda nagybácsi majom, és akkor ő lesz a gonosz, és a Kong és a Godzilla tag team-elni fogják. Összeállnak ketten, összeállnak. És ketten mennek a Scar ellen, de a Scar sem lesz egyedül. Yeah. Neki is lesz egy társa. Én nem is hiszem, hogy kaptunk bárhol neten ilyen nagyon, nagyon jó lesz, és elképesztően förtelmes egysorosok fognak röpködni az összes büdös köcsög emberi lénytől. Mindenki majd ilyen végzetes igazságokat igen, fog mondani, igen. Halál komoly arccal végig. Igen. Ez igen. lesz ez a recept. Figyelj, én szerettem a Kongot, én erre jöttem rá. Tehát mindent megnéztem a YouTube-on, valamiért kidobta azt a jelenetét a Peter Jackson-os King Kong filmnek, amikor összecsap a T-rexekkel, azok, illetve X-T-rexek, azok nem létező T-rexek, gyönyörűen néznek ki. Fejspilécű. Az, hogy a T-rex nem így nézett ki, tehát, hogy abba a filmbe kitaláltak egy másfajta T-rexet. Tehát ez egy alternatív T-rex, tele van mindenhol fogakkal. Ja, értem, hogy más jelenet. Kicsit más, hogy néz ki, ilyen ős, még ősebbnek néz értem, ki. Értem. De szerintem kurva jó. Nagyon jól nézte ki. És hát egyébként imádom azt a filmet, csak a Peter Jackson a faszért halmozza a jeleneteket, tehát hogy ott is nem kell 3 T-rexnek előjönni hirtelen. Azok nem raptorok, hogy együtt harcoljanak, mindegy. De hogy a legvégén, amikor leesik a majom, és már csak egy T-rex marad, és a majom meg, és leesnek egy mezőre, és köztük van a csaj. Igen. És ott, hogy a csaj megérti, hogy mégis inkább jobban jár a Konggal, és behátrál mögé, és ott, hogy a majom ettől így, igen. tudod, ilyen céltudatos lesz, és ott, hogy összecsapnak, azt rendezői szinten és zeneszerzői szinten nem lehet überelni. Fantasztikus. Ott úgy elszabadul a zene, és úgy egymásnak mennek. Igen. Basszus, ez a jelenet, figyelj, az pazar. És ott jöttem rá, hogy szerelmes vagyok a Kongban. Ez gyönyörű, Gyuri. Tehát kérlek, ne felejtsük el, hogy az a film az egy fantasztikus kalandfilm. Az a kalandfilmek egyik leg. Igen. Az egy klasszikus. És az még annyira majomott. Az annyival majmabb, na, mint ez a Kong. Jó, tudom, tehát hogy ez már valami más. Ja, de hogy ez benne teljesen mégis olyan erős lett. Az egész arcszerkezete, a viselkedése, a testfelépítése annyira majmos. Annyira ja, ősmajmos, olyan jó. Igen. Annyira minden gyönyörű volt abban a filmben, imádtam tényleg. Ez a film a szép. De hát azért, mert az egy omázs a klasszikus Hollywood előtt is. Tehát ja, úgyhogy imádom a Kongot, és ezért egyszerűen ez benne ilyen gyermeki vágy. Én azért nagyon szerettem a régen a régi King Kongot. És az nagyon brutális volt gyerekként megnézni, mert abban szörnyen hal meg. És ott a King Kong 2-ben is szörnyű, ami történik a majommal. Tehát amit a hülye emberek csinálnak vele. Annyira szar. Nekem annyira fájt. Tehát, hogy ez bennem ugyanúgy elevenen él, mint az őslények országa. Ja, az a szenvedések szenvedése. Igen, az egyszerűen csodálatos. De ott meghal a tappancs anyukája. Az gyönyörű. Szóval, ezek így velem maradtak, úgyhogy én ezt mindig is örökké várni fogom, de ha valami szar, akkor azt el fogom mondani. Figyelj, nem röhöglek ki, annyira tetszett ez a monológ erről az egész, úgyhogy nagyszerű, bravo. És te jó is meg fogod nézni vele. De azért, hogyha van egy kedves hölgy, aki úgy érzi, hogy szerepelni szeretne itt, és hogy igazolja, hogy miért jogos, hogy ő itt szerepel. És egy ilyen vérfogyasztó sikoltással lehet majd igazolni, hogy ki a legrátermetebb. Ja, aki úgy tud visítani, mint a King Kongban. Nem hiszem, hogy ez lenne a beugró, de ja. Jó, oké. Na hát akkor ez volt neked a 3, úgyhogy menjünk a 2-re, szerintem rá. És hát akkor én itt most mondok egy nagyon merészet, de direkt azért csináltam ezt be, valami őszintén, hogy a 2-es meg az 1-es egy kicsit felcserélhető lenne.
De én most azt akartam, hogy borzoljam a kedélyeket, és hogy na, hogy nálam a kettes helyen van a Dűne 2. Azért van a kettesen a Dűne 2, hogy egy kicsit várjuk, hogy mi van az egyes helyen. De hogy egyébként a kettesen van a Dűne 2, de valóban azt hiszem, hogy egyikünk számára sincs film, amit ennél jobban várnánk, és hogy mi de, már... De úgy megnyugodtunk, tehát tudjuk, hogy az jó lesz, és kész. Persze, ha? Tehát hogy ha most van garancia, tehát, hogy még a Christopher Nolan-nél is nagyobb garancia van, hogy jó, az biztos, hogy... Nem, ezt pontosítom, mert aggódom még azzal kapcsolatban is, ja, de nem, azért, nem. Ha valakiben van-e bizodalmam, akkor az a Denis Villeneuve. Ja, nekem semmilyen. Tehát, hogy én szerintem az... Én a Denis Villeneuve-re az életemet rám menném bízni. Én úgy gondolom, hogy ő, és most akkor direkt ilyen messzire megyek, tehát ő nem csak korunk egyik legnagyobb rendezője, hanem szerintem ő korunk legnagyobb egyik művésze. Tehát, hogy szerintem ő egy művész, és hogy... És ő meg tudta azt csinálni, amit a Christopher Nolan kezdett el a Batman 1-jel, hogy elkezdte a szórakoztatást valahogy egy ilyen nagyon komoly szintre emelni, egy ilyen felnőtt szintre. Én azt hiszem, hogy valahol a Batman 1-nél kezdődik a szórakoztatóipar ilyen jellegű oldalának egy ilyen felnőtté válása. Most ezt jól értsétek, tehát hogy nem a Die Hardról beszélek, hanem inkább most itt a szuperhős filmek által jelentett új jellegű ilyen szórakoztatóipari világunkról, hogy ahogy ő azt beléptette ott a felnőtt korba, úgy a Denis Villeneuve, vagy Denis Villeneuve, ő pedig nem is tudom mit csinált, ő leérettségiztette, vagy nem tudom, tehát hogy ő csinált valamiat, ami... Igen, a Nolan-nél egyébként azt láttuk, a Nolan Batman-nél, hogy ilyet is lehet így. Aha. Igen. Tehát, hogy ott leesett az emberek álló, hogy bazdmeg, egy képregényfilmről ennyire komoly, jó, valamit lehet csinálni. Oké, akkor jó. Így van. És így kitágult hirtelen a horizont. Pontosan. És aztán jött ez az ember, aki pedig egész egyszerűen olyan belső-külső utazásokra vitt minket, mint a Fogságba, mint a Sicario, stb. És hogy egyszerűen berakott minket a Blade Runner világába, és hogy együtt bolyongtunk a Ryan Goslinggal, a hatalmas díszletek között, és hogy máig az állunkat vesszük fel a földről. A Dűnénél pedig egyszerűen, hogy felütött egy könyvet, és hogy nem tudom, hogy olvasom-e, vagy nézem a könyvet, vagy a filmet olvasom, vagy nézem, és ezért egyszer szeretnék vele találkozni, és tényleg csak annyit mondanék, hogy figyelj, köszönöm. Tehát, hogy ezt így kell csinálni. Remek. Nekem is a második helyen a Dűne van. De nem mondod, ez nagy, azt a... Úgyhogy gondoltam, gyorsan csatlakozom. Nagyon jó. De csak azért, mert úgy bízom benne, hogy tehát... Hogy persze. Az biztos jó lesz. Igen. De mégsem azt várom a legjobban. És akkor most még egyszer visszakanyarodnék a Hegylakóhoz, mert egyébként mindennél jobban azt várom, de azt ugye nem raktam be idén, mert már tavaly beraktam, és nem fogjuk ezt egyszer minden évben, hogy itt foglalja a helyet, és nem lehet tudni. Úgyhogy most én nálam az első, de várjál, ja, az első, akkor ezt elmondod. Hű, de megijedt. Na, majdnem be. Majdnem lesz be. Akkor én még mondok pár honorable mentiont, mert hogy van pár ilyen említésre méltó film. Jó, de várj, akkor mondj honorable mentiont, és utána hadd mondjam el az én elsőmet, és aztán te jó, zárod. Jó, persze. Oké, ilyenek vannak nálam, hát ez egyébként szégyen, hogy itt van, tehát hogy a Ministry of Ungentlemanly Warfare, ez egy új... Olyasmi lesz, mint az Inglourious Basterds, mint a Bethlehem Brigantik, a mi a nevének a rendezésében készül. Don Johnson. Nem a Don Johnson rendezésében. A leghíresebb angol Clint rendezők Eastwood. Egyike, aki a... A Ciarán Hindus. Rendezőt keresünk. Madonna. Nem színészeket. Egyébként a Madonna férje. A Madonna férje. Mondd már Madonna férjét. Annyira égő, hogy nem jut eszembe. Ez hülye basztus. Az a Reves. Miről beszélsz? Miket mondasz? Guy Ritchie. A Guy Ritchie film, köszönöm. Egy akkora csöcs. A Ministry of Ungentlemanly Warfare nyilván a Guy Ritchie-től, szerintem ez egy nagyon jó dolog lesz. Elméletileg jön a Lord of War-nak, ami egyik elemes filmnek a folytatása. A Nick Cage-es Lord of War. Igen, és a Nick Cage-el, ha lehet ezt elhinni, hogy a fegyvernepperről beszélünk, a fegyvernepper második része jön. Így van, jön egy Éden című film, aminek leírtam a címét, de nem írtam le, hogy mi a plot, de nézzetek rá, mert úgy láttam, hogy az jó lesz, de most nem emlékszem, miért írtam föl. Aztán jön a Országúti diszkó remake-e, amit én nagyon várok, hiszen UFC harcos lesz benne, a Jake Gyllenhaal, aki úgy néz ki mindig is ugyanúgy ebbe a filmbe. Nem kell rá, mi ez a kegyetlenül fej? Durván tök jól néz ki. Igen, bejön a Jake Gyllenhaal. Te is akarnál. Megcsinálnád a Jake Gyllenhaalt. Na. Szóval... A hegyekben, mint pásztor. Egyébként, mint pár.
Miért mondod ezt? Hát a túlaborátságon, amit annól ajánlottam. Jaj, fúj. Nem ajánlottam neked. Te mondtad, hogy nézzem meg, mert így jó, úgy jó. Mekkora alakítás a Heath Ledgert, én meg gyanúknál megnézem. A nagy... Én nem láttam azt a filmet. Jó, én máig nem láttam azt a filmet, te meg odáig láttad, hogy egymást haladjunk, tehát sátorban. Tetszik neked a Jake Gyllenhaal felsőtestvére. És a Road Movie-ban ezt kezdted a neked is fog tetszeni a Jake Gyllenhaal fel. Nem fogom letagadni. Jake Gyllenhaal mindig is ki volt gyúrva, tehát jól de nem ennyire. Kegyetlenül durván még néz ki. Most még durvábban néz ki. De jó. És ha már jól kinéző férfiakról, jól kinéző 40-es, 50-es férfiakról áradozunk, hadd mondjam el, hogy a Deadpool 3, amiben szerepelni fog természetesen a Hugh Jackass, aki újra szétgyúrta magát. Aztán jön a Quiet Place-nek, a hang nélkülnek az előzmény. Az érdekes lehet, igen. Az illetve arroz, a Kung Fu Panda 4. És én fölírtam annak, tehát itt a Kung Fu Panda. Igen, sok van, amit még várunk, persze. Jó, de most akkor lerövidítem, még engedjetek meg hármat, hogy mondjak, jön a... Nem, hogy... Jó, mindegy. Ja nem, most te mondjál, nehogy... Ez már kicsit az elszabadulás a dolgoknak, tehát olvast fel a 2021 összes filmjét. Nem, már csak hármat mondok, kettőt. De az Honorable Mentionnél nem szoktak 35-öt. Jó, akkor ennyit mondtam. Plusz nehogy beletrafány. Most megsorbítjuk a forrendet, és az... Megsordítsuk a forrendet, igen, és azt mondjuk, és az én, amit én legjobban várok, azt most csak azért akartam megfordítani, mert az már elhangzott, a Kingdom of the Planet of the Apes. Én ezt vád a legjobban. Tehát én ezt raktam legelőre, jó. Mert bármilyen furcsa is, de még a Dűnénél is jobban várom ezt, amióta láttam a trailerét. Jó. Ez engem annyira lázba hoz. Jó, hát ez tök ezek jó. Olyan rohadt jók voltak ezek a filmek, ez a három film, mindegyiket imádtam. Persze. És szerintem ez is baromi jó lesz. Biztos, nagyszerű. Nagyon jó, hogy ezt mondod. Úgyhogy muszáj volt belőznöm, elnézést, és akkor ezt most csak azért akartam belőzni, mert fogalmam sincs, hogy te mit fogsz elsőnek mondani. Hát én is egy olyasmit mondok, és ezt most akkor egy kicsit így érték. Tehát, hogy én arra számítottam, hogy te nem teszed be a harmadik helyre, beraktad a Nosferatut. Én a Nosferatut rakom az első helyre. Te a Nosferatut? De miért? Hát azért, mert nekem mondom, én a... Te figyelj, én az Északinál, és különösen mondom, ja, hogy a végén. Igen, tehát hogy ahogy megérkeztünk az Északi végéhez, tehát az a jelenet, az nekem, tehát hogy figyelj, én ott úgy voltam, hogy... Volt biblical. Az tényleg biblical. Az biblical. Nem biztos, hogy a Biblia a legjobb analógia, de hogy, tehát, hogy valami annyira ilyen, nem, ilyen végzetes. Tehát az ott a végzetek harca, az egy őrület. Az egy őrület. Tehát figyelj, meg egyébként melyik filmnek nézed el, és nézitek el azt, hogy a végén valaki föllovagol a Valhallába. Ezt amúgy nem néznéd el egy filmnek. Itt meg így néztem, és hogy lovagoltam vele. Hogy így, tehát hogy libabőrös vagyok. Most jelenleg is libabőrös vagyok attól, hogy erről beszélek erről a filmről, és ezért szerintem valami olyan történhet ebben a Nosferatuban, öreg. Első ez a Lily Rose Depp. Én őt még nem tudom, róla még nincs véleményem. Én nekem az van, hogy én az ennyire skinny bitcheket nem nagyon kultiválom, viszont valahogy van egy kisugárzás ennek a csajnak. A legjobbat hozta az anyjából is, aki ugye a Vanessa Paradis volt, és a Vanessa Paradisban is volt már egy ilyen, tehát ő az anyja Jézusom, hogy nem eltemettem a Vanessa Paradis-t. Tehát ő már, benne van valami, tehát egy ilyen igazi francia nő, minden jó kisugárzásával, és szerintem ez valahogy egy vámpír sztoriba annyira jó lehet, mint az állat. Ezt most nagyon vágyom erre. Tehát, hogy hú. Ami nekem egy kicsit sok a Boszorkányban és az Északiban egyaránt, ez a túlzott vallás, illetve nem is tudom, minek nevezem, liturgiának nevezem inkább az Északinál. Aha, értelek, igen. Ez most lehet, hogy jól fog itt elsülni. Hát itt én azt várom, hogy értem, itt ez az egész vámpírság ez nem annyi lesz, hogy van egy ijesztő szörny, hanem ennek lesz egy háttere, egy nimbusza szokásokkal. Én ezt várom, hogy valami kibaszott sötét filmet fogunk látni, ami rettenetesen ijesztő így lesz. Van. Én ezt várom. Így van. Mindenképp. Tehát én is így vagyok vele, hogy rád. Tehát a halál. És... Ez a halál. Igen, azért, tehát pont az, amit az elején mondtam, hogy ez az engesztelhetetlen halál és egy ilyen ősi gonosz. És hogy kicsit többet kapjunk a hátteréből. Tehát legyen ott ez a letaszítottság érzés. Ez, ha erről essen szó. Yeah. Erről essen szó, hogy ő egy istentelen valami. Meg hát egy abszolút igazod van, és tegyük hozzá szerintem gyorsan azt, hogy ahogy a Bram Stoker, hát ahogy a Francis Ford Coppola Dracula filmje az a szerelemről szólt, úgy állítólag ez is arról fog szólni, és a szerelemről ilyen szépen beszélni, mint ahogy tette ezt a Dracula film,
Meg hogy ez a sztori teszi ezt, mert egyébként vagy őszintén, hogy igen, ennek van egy ilyen vetülete, hogy a szerelemről vámpirokon keresztül gyönyörűen lehet beszélni, megint csak. Azért, mert ahogy ők az éjszaka szülöttei, ugye a szerelem is részben az éjszaka szülötte, és ahogy nekik megvan ez a sajátos romantikájuk, ugye az örök élet kontra halál, kontra gyere velem, mámorba, elragadlak, és akkor ott a kísértés, ami ugye a Keanu Reeves áldozatul esik neki, és mennyien áldozatul estünk volna vele együtt a Monica Bellucci-nak, vagy a két kísérő. Igen, de hogy meg még ott van az is, hogy a vámpír szerelmes a nőbe, de ha elragadja, megöli. De pontosan. Ez a dilemma. Ugye? Mert ez a ha eljön Joe Black dilemmája. Én vagyok a halál, szeretek egy halandót, el akarom vinni magammal, de hát akkor ő már nem lesz halandó, akkor már meghal, és egy más, bármi is lesz, más lesz. Tehát, hogy nem vihetem én őt el így, hát, de ha szeretem. De hogy ez egyébként az egésznek a met. Tehát, hogy ez nem csak a ha eljön Joe Black, de nagyon, hogy ezt mondod, azért, mert eszembe jutatod, hogy ez az allegóriája az egész szerelemnek. Tudod, hogy ha beteljesül. Mert ha beteljesül, akkor hirtelen semmivé foszlik. Igen, ez nem teljesült be, ebben ez a jó. És hogy igen, és hogy mert ugye úgy, ahogy a, tehát hogy a, igen, hogy a, ugye sokszor idéztük már azt a, és nem tudom már hányadszorra vegzálok itt azon, hogy ez kiírta a Hamvas Béla, talán azt a novellát, ugye, hogy mi történik azután, hogy legyőzi a herceg a sárkányt, és hogy boldogan éltek, míg meg nem voltak. Tehát, hogy mi van a boldogan éltek, míg meg nem voltak után, és hogy ezt a vámpírságnak ez a eszenciája, amiről beszéltünk, hogy itt valakit te megharapsz, és magaddal viszed, és hogy valami véget ért, valami fáj, és hogy nagyon érdekes. Tehát, hogy elképesztő utazásokba lehet itt menni, és hogy lírai. Hogy ahogy az a film költemény volt, mármint a Bram Stoker Dracula alias, ugye az a rendezés, tehát hogy úgy ez is lehet egy film költemény. És ilyen szabadon mekkora kudarc a Twilight, úristen. A Twilight, ahol hát egyébként játékidőben rengeteg idejük van ezen moralizálni és agonizálni, hogy az Edward megharapja a szerelmét, de igen, hogy még sincs súlya. És amikor a Bella végül vámpírrá lesz, akkor az olyan tét nélküli, bazd meg. Nem érzed azt, hogy most akkor ő elvesztette a lelkét? Tehát, hogy nem tudom, valahogyan komolyan vehetetlen az már ilyen szempontból. Hadd gondoljam egy picit tovább. A Twilight az első film, szerintem, de majd kiavítotok, hogy szerintetek nem így van, amelyik bevezetett minket ebbe a tét nélküli világba. Mármint a ebben a mondakörben. Tehát, hogy az volt az első vámpíros film, de egy picit az volt az egyik első szórakoztatóipari film, amiben az új generációnak eljött ez a vámpír light világba. Ez a light. Ja, ja. Ez a light világ. Tehát itt már szexi a vámpír. Az már az első igazi light film. Ja, ja. Hát most ez, hogy szexi a vámpír, ugye a Val Kilmer meg a Tom Cruise. Jó, de nem úgy értem, hanem, hogy ja, akkor úgy mondom, hogy egy tininek, ez tök menő. Nem Val Kilmer, Tom Cruise igen, és igen. Brad Pitt. Igen. És Brad Pitt, na igen, igen. De hogy jó, értem, jó, más, tehát hogy nyilván igen, nem úgy értettem a szexit, csak igen, hogy az, igen, ez ilyen könnyed tét nélkül én is lehetnék, imádom a vámpírokat, jé. Persze. Ugye a vámpíros kicsit. Mert hát az, hogy kimegyek a napfénye, és hogy ragyog a bőröm. Hát, hogy ez a tökéletes mutatója annak, hogy hova degradálódott, és mivé aszalódott össze a realitás érzéke a világnak, ami kiveszett a 20. században, és hogy itt a 21. században eltűnt a realitás érzék, ezt az a jelenet, a quintesszenciája, a teljes... Fúr, meg az mi? A csúcsa ennek. Amikor kimegy a fényre a Robert Pattinson, és hogy elkezd ragyogni a bőre. Gyakorlatilag egy felhúzható óriási jegygyűrület. Igen, ez a light. Ez a light. Ja. Ez az élet light. És hogy ez az, ami megásta a sírját, vagy tetszhalott állapotban lökte egyébként szerintem az egész hollywoodi filmipart, meg úgy sok minden mást is. De hogy igen, hogy reméljük, hogy ez a film pedig majd például megmutatja, hogy ez csak egy tetszhalott állapot. Igen, tehát hogy itt nem... Itt azt szeretném most látni, hogy van egy vámpír, aki egyébként egy iszonyatos szörnyeteg, és úgy is néz ki, és ezt mindig látjuk, de hogy mégis van egy lány, aki miatt ő neki átjön, hogy van lelke, és fel tudja önmagát és önön vágyait áldozni. Igen. Tehát önmagát hátrébb tudja helyezni azért, mert szereti azt a nőt. És ez tök jó. És ez meg egy ilyen felszínes fos ehhez képest. Ja, mondom ezt azzal együtt, hogy egyébként én a Twilight 1-nek az első felét tökre élveztem. És kb. A film miért első fele tök jó. Igen, és szerintem mindannyian értjük, hogy miért, mert
Eleve van egy ilyen coming of age jelenség benne, hogy fiatalok, ott a gimi, ott a milyen neve, szerintem ennek mindig van egy megkapó légköre. Nyilván haza is beszélek, de hogy persze, tehát hogy meg indulásból ott is volt misztikum, meg hogy ebből mi lesz. Tudod, lehet, a, nagyon borzalmas. A Last Voyage of the Demeter, igen. Amiben az kevesebb, abban remélem, hogy ez több lesz. Hát, tehát amit onnan hiányolunk, az a háttértörténet, persze. Az, hogy ne csak egy szörnyet nézzünk, hanem a mítoszt mögötte, hogy az érzéseket, az intelligenciáját, a személyiségét. Pontosan. Ezt akarom most hát, itt látni. Nem. És viszont mellette egy kibaszott félelmetes lényt akarom. Ja, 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 ami ja. Minden pillanatban félelmetes. Ami egy hüllő. Ami mellett végig azt érzed, hogy bazd meg, ez Hannibal Lecter, aki azon gondolkozik, világos. Hogy hogyan fogyasszom el téged. Értem, hogy mit mondasz. Ezt akarom végig. Nem vagyok egészen biztos benne, hogy nem fogsz részben csalatkozni, és egyébként szerintem talán pont úgy, mint az Északinál, és ez teljesen szubjektív dolog, tehát hogy meg lesz minden jogod ahhoz, de hogy lehet, hogy ez a művésziességre helyezi majd a hangsúlyt, és kevésbé a horrorisztikumra, de biztos vagyok benne, hogy ezzel együtt félelmetes lesz. Hát, nem lehet nem félelmetes, mert az a része a Lugosi Bélának, az a része a Nosferatunak, tehát hogy ez anélkül nincs, szóval az egy hiba lenne, hogyha ez nem lenne. Milyen érdekes, nem, hogy az alkotókat mennyire megihletik, a zombik, a vámpírok, az apokalipszis, ezekről a témákról nem bírnak lejönni. Mennyire rajzolnak ezek a filmek egyébként az elmúlt pár évben? Bár ez szerintem nem a furcsa mód, hát, hogy igen, hogy nevében azt a tábort erősíti, de valójában ez egy klasszikus irodalmi mű. Jó. És hogy egy klasszikus irodalmi mű adaptáció, tehát hogy egyébként is tulajdonképpen ezt csinálja ez a csávó, az Eggers, mert az északi az ugye az a Hamlet története, a világított torony is egy irodalmi műből is lett, úgy tudom. A boszorkány, a The Witch, az pedig gyakorlatilag az élőszereplős filmes megvalósítása egy festménynek. Majd valamelyikötök leírja, hogy melyik festmény. Az a festmény, amikor tudjátok, egy ilyen forgószél elragadja a boszorkányokat, és így a levegőbe viszi a táncoló boszorkányokat, ami gyakorlatilag meg is jelenik a filmben. Csodálatos, tehát ez a csávó, ez úgy adaptál filmre, hogy szerintem páratlanul jó. Na mindegy, és hogy nagyon érdekes lehet ez az utazás, és nagyon érdekes lehet az év, nem Gyuri? Hát az, nem ez az év, ez jó. Sokat ígérhet, csak most már ne tolódjanak tovább a dolgok. Most, hogy felveszünk ezt a videót, ezt megelőzően két nappal, tehát most fejed, vagy dehogy is, november valahányadika? Mindegy, szóval elmúlt november, hetekben zárult. Igen, de hogy épp ez az elmúlt hetekben zárult ez a színészek, és most már tényleg elvileg zöld út jöhet a projekteknek. Jó, meglátjuk. Ezt-azt azért várunk. Tehát egyik-másikat izgatottan várom tényleg. Persze. Csak tartok tőle, hogy megint az év vége lesz egy csomó minden, de biztos. Mindegy. Sok minden akkor érkezik meg. Tegyük hozzá, hogy most mi már megint, és ez azért egy vállalt küldetésünk nekünk, a hollywoodi mainstream filmgyártásból szemezgettünk, még akkor is, ha mondtunk olyan filmeket, amiket sokan nem néznek meg moziban sajnos, de azért én azt szeretném kérni tőletek, hogy írjatok le sok olyan filmet, legyen az egy ukrán művészfilm, vagy én nem tudom, amiről hallottatok, hogy az biztos jó lesz, és hogy várjátok, élvezettel fogom majd olvasgatni, mert hogy biztos rengeteg film van, amiről mi lemaradtunk, vagy valamiért nem olvastunk róla, vagy nem volt benne az általunk nézett szakirodalomba, tehát hogy biztos lesz ilyen. Jó. Gyuri, bármi mást kívánsz hozzáfűzni ez a videóhoz? Még nem. Nagyon sok sorozat van, amit várok, de most nem kezdem már részleteket. Ja, tényleg, igen. Jó, akkor viszont, ha már kimondtad ezt a varázslatot, elmondok egy sorozatot, amit mindenképp nézzetek meg, ha nem tettétek meg, és neked is kötelező lesz ez a Lioness. A Gyurinak először azt mondtam, hogy ez egy ilyen kötelezően ajánlott, most már azt mondom, hogy ez egy must. Tehát, hogy ez egy mászt. De igen. Ez tök jó. Ennek úgy örülök. Na, szuper. Jó. Tehát ezt látni kell, és majd csinálunk elő is videót. És még mi minden másról fogunk ebben az évben is videókat gyártani, ebben az új évben, 2024-ben. Számtalan jó kis tartalom jön majd, ebbe biztos vagyok. Megint megyünk majd Geekonra egyébként, és hogy egy csomó jó dolog történik velünk, és hogyha minden úgy akarja, minden setting készen áll ahhoz, hogy a Dűne 2-t, ha már beraktuk ide a listánkra, azt egy pécsi premier vetítésen nézzük meg, ahol mi hostok vagyunk, tehát mi egy közönség találkozó keretein belül vagyunk megszólíthatóak, úgyhogy na, srácok, hát nagyon sok mindent ígér ez az év, tartsatok velünk, itt találkozunk, sziasztok!